Az áprilisi törvények. Rendben. Tehát Kossuth és Batthyány március 15-én egy országgyűlési küldöttséggel megindult Pozsonyból Bécs felé, hogy elfogadtassák az uralkodóval a felirati javaslatot. Közben Pesten kitört a forradalom, ami felgyorsította az eseményeket. 5. Ferdinánd végül április 11-én szentesítette az áprilisi törvényeket, és ezzel, nagyon fontos, törvényes keretek között megvalósult az alkotmányos polgári átalakulás. Ha leírtátok, nézzetek a táblára, itt vannak az áprilisi törvények legfőbb pontjai. Amint látjátok, a 3. és 4. törvénycikk az államkormányzati rendszerben bekövetkezett változásokról szól. Figyelem, figyelem! Közhírré tétetik, hogy a mai naptól életbe lépnek az április 11-én Ferdinánd királyunk által szentesített törvények. Eltörölték a robotot és a dézsmát. A jobbágytelek mostantól azé, aki megműveli. Megvalósult a közteherviselés, a sajtószabadság. Batthyány gróf vezetésével független, felelős magyar kormány alakult. A törvény szövege szerint az úrbér és az aszpótló szerződések alapján eddig gyakorlatban volt szolgálatok, dézsma és pénzbeli Áprilisi törvények. Ferdinánd királyunk. Hűha! Ahogy látom, visszaugrottam több mint 150 évet az időben. Na nem baj, ha már így alakult, nézzünk körül egy kicsit. A suliban azt tanultuk, hogy a faluban élő jobbágyok idáig a földesúr joghatósága alá tartoztak, és számos kötelezettségük is volt uruk felé. Ez a gyakorlatban azt jelentette, hogy a földesúr ítélkezett felettük, a jobbágyoknak pedig évente meghatározott ideig ingyen kellett művelniük a földesúr földjét. A faluban minden föld tulajdonosa a földesúr volt. A jobbágytelket a parasztok csak művelhették. A termény 9-ét be is kellett szolgáltatniuk uruknak, 10-ét pedig az egyháznak. Mától azonban nagyot fordult a világ. Az itt élő családok már nem csak művelték telkeiket, hanem azok tulajdonosai is lettek. A földesúr innentől nem részesült járadékokban, és nem is ítélkezhetett többé a jobbágyai felett. A földesurak nem csak elestek a korábban őket megillető járadékoktól, de még az adófizetésből is ki kellett venni a részüket. Ilyen idáig nem volt, ugyanis a magyar nemesség egyik legfontosabb kiváltsága az adómentesség volt, melyhez évszázadokon keresztül ragaszkodtak. A liberális nemesség kezdeményezésére ezt az előjogukat a törvény eltörölte, azaz megvalósult a közteherviselés. A 19. században a politikai élet legaktívabb színhelye a megyeszékhely volt. Ugorjunk is át oda, hiszen ha életbe léptek az áprilisi törvények, akkor éppen most zajlanak az első népképviseleti választások. Az ezt lehetővé tevő 5. törvénycikk alapján most már mindenki szavazhatott, aki megfelelt a törvényben meghatározott előírásoknak. Az ilyen rendszert népképviseletnek nevezzük, ami azt jelentette, hogy a nép egy részének már volt beleszólása a politikai életbe azáltal, hogy választott képviselőket küldhettek az országgyűlésbe. A választásokon csak 20 évnél idősebb férfiak szavazhattak, akik meghatározott iskolai végzettséggel, szakmával vagy vagyonnal rendelkeztek. Választójoggal csak a lakosság körülbelül 7%-a bírt. Ez, ha bár nem tűnik soknak, a korabeli Európában viszont annak számított. Például Angliában ez az arány ekkor csak 4-5% körül mozgott. Azt hiszem, ideje indulni. Nézzük meg, mi történt Pesten, hiszen nem sokára megnyitják az első népképviseleti országgyűlést. Tessék csak, tessék! Csak a legfrissebb hírek. Tudjon meg mindent az első népképviseleti országgyűlés munkájáról. Ma István nádor nyitja meg az ülést. Hű, ez akkor az első újságok egyike lehet, amit előzetes cenzúra nélkül adtak ki. Korábban ugyanis minden sajtótermék csak úgy jelenhetett meg, ha egy cenzor átnézte, és nem talált benne kivetnivalót. Végre megvalósult a sajtószabadság. Na hát, de ismerősök ezek az emberek.
Kossuth, Batthyány, Széchenyi, Deák, Eötvös. Akkor ezek az első felelős magyar kormány tagjai lesznek. Na de most hallgassuk István Nádort, ahogy megnyitja az országgyűlést. Micsoda felemelő pillanat ez! Átadom tehát ezen kegyelmes királyi rendeletet, s általadom ezennel ő felségének azon kegyelmes királyi rendeletét is, melyben ő felsége, felséges királyi személyek képviselőjének engem méltóztatott kegyelmesen kinevezni. Én tehát ő felségének, dicsőségesen uralkodó királyunknak, 5. Ferdinándnak felséges nevében és személyében a jelen országgyűlést ezennel megnyitom. Na, Bandikám, ha már így rápihentél, akkor akár ki is mehetnél a táblához, és elmagyarázhatnád a többieknek az áprilisi törvények jelentőségét. Rendben, tanárnő. Tehát az áprilisi törvényekkel megszűnt a feudális berendezkedés, és teljesen átalakult a társadalom. Innentől kezdve nem beszélhetünk földesurakról és jobbágyokról, az állam működése alkotmányos kereteket kapott. Magyarország, habár a birodalom része maradt, sokkal önállóbb lett. Az áprilisi törvények letették egy új, modern Magyarország alapjait, és megindulhatott a polgárosodás útján. Nagyon jó, Bandikám. Ezt úgy foglaltad nekünk össze, mintha saját bőrödön tapasztaltad volna ezeket a változásokat.